1000 arany. Megvagy! Na jó, akkor most szaladj előre. Adok neked egy évutat, szaladj már! Szaladj! Ez a papagáj. Még mindig itt van. Te, ide figyelj. 3 számolok, ha addig nem kotrodsz el, lövök. 1, De hát én tiltakozom. 2, Hát ez gyalázat, ez egyszerűen nem tűröm. elmegy. Ugye milyen jó barátunk vagy? Nem engednek el soha többet magam mellől. Pedig én mondtam, hogy nekem hamarosan el kell mennem. Szó se lehet róla. Megengedj, hogy néhány szót váltsak a kis védencével. Te? Hogy is ne? A mama mondta, hogy milyen vad vagy. Dehogy vagyok én vad. Na, te Itt vagyok, mint egy bárány. 1, Én csak igazán annyit akartam 2, mondani. Hát, akkor már utolok már, megyek már nem ölt, már ott vagyok. Jaj, végre megszabadultunk a felnőttektől. Veled jól érzem magam. Persze, a bundálodat azért elrabolom, mert az nagyon tetszik. Nem kell elrabolnod. Szívesen neked adom, ha visszajöttem a Ókirálynőtől. Úgy nem kell. És megmondtam, hogy ezt még egyszer meg ne halljam. Te, gyere. Tudod, milyen jól fogunk mi együtt játszani? Van nekem egy egész kis állatkertem. Megmutassam. Gyere, elviszlek a farkasokról. A farkasokról tényleg. Akkor... megmutatom neked a szarvasomat. A szarvasokat szeretem. De ez nem akármilyen szarvasát. Ez a rénszarvas, a messzi északi tájon él. Északi tájon? Megmutatom, nagyon ritka errefele, várjál! Szarvas, gyere be! Hé, Beráncikálva! Beváncs, kérlek! Mit sajnálsz rajta? Kérdezni szeretnék tőle valamit. Hogy csak szarvas, te tudod, hogy hol él a Hókirálynő? Tudja, innen! Látod, tudja! Hogy is ne? Kifele szarvas! Hogy is ne? Megmondtam már neked ezerszer, hogy nem engednek el magad mellől. Kislányom, esteledik, ide járj neked egy kis portyázásra, feküdj lesz még. Jó, mama, majd lefekszem. Azt javasolnám, hogy ezt a kis pajtásodat itt fektesd. Jó, ott fogom lefektetni. Jó éjszakát, csillagocska! Álmodjál sok szép rablásról, amíg a mamácska megkeresi a kenyérre valót. Jó éjszakát, picikén, nem úgy szötkölde, a zsák meg, gyönyörű munka lesz. Te tudod mit? Tényleg legjobb, hogy lefekszünk. Várjál. Itt? De szeretnék még kérdezni valamit a szarvasról. Mit akarsz tőle? Hogy nem látom a testvéremet, hogy is nem? Hogy aztán megszökt tőled. Te ott tartod. Ezt is neked adom. Hogy? Aztán nehogy megpróbálj túljárni az eszemet. Várj csak. Megkötözöm a kezed egy rablócsomóval. Nem tudsz bánni. Csak szeretném, ha még reggel